Gyida Jenő. Számos Hungarikus. Vagy fél ezernyi dalt megírtam. Se szót magyar. Még le nem írtam. Csábított minden idegen bozót, minden szerelmet bújtató liget. Ó, Mihályom, borult szememre, hogy meg nem láttalak, te búskopár sziget. Magyar sziget. A Lébeg óceánja. 8 nemzet nyelvén szóltam életemben, s minden népek lelke fürdetett. És most mégis áruló vagyok, a minden eszme sajgó árulója. És mégis bőz barlang lakó vagyok, bonító vad kivackát féltigója, vadállat tízköröm és csattogó magyar. És ki eddig mondtam, ember, most azt mondom, magyar. És 3-szor kiálltam, és holtam, még kiálltam. Magyar, magyar, magyar. Ez annak fia vagyok én, kit a külső sötét cégre vettetett. Kit vernek 1000 éve, kit nem fogad magába soha a békerébe. Vér csurdult rám, és nem tudom lemosni. Jajt hallottam, és nem tudom feledni. A holtakat nem tudom eltemetni. Egy eszelős dal lett az utitársam, sajgó hang nem beszél, csak zúg, mint a szél, süvít, mint vihartól, ráncigelt felek. Babilom idejénél. Ebévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszöget üssenek át, mikor nem téged emleget. Hunjon ki 2 szemem világa, ha nem rád tekint népem, te szent, te kárhozott, te drága. Mit néken, amikor tetsz halott őseimre, hull már a föld, és dudörg a hant, mikor a kor harsinái falakat dönt, és lelket ingat, mikor felejtett szóra kell megtanítni fiainkat, mikor rémít a falva csendje, s előtte semmi elja minket, és szülni kell, s nem zenni, és magunk képére kalapálni válnak gyermekeinket. Mit bánom én a történelmet? S hogy egykorom mi volt? Lehetsz-e bölcs? Lehetsz-e költő? Amikor anyád sikolt. Fáj a népnek, s fáj a napnak. A mindenségnek fájdalom. De aki nem volt még magyar, az nem tudja, mi a fájdalom. Vallom, minden fegyver jogtalan, a szelídisten könnyezett, és így tanította ezt. Ám annak kezében, kit fegyver sorongat, a fegyver megdicsőül, és ragyogni kezd. Nincs más testvérem, csak magyar. Ha virrasztok, miatta állok poszton, csak tőle kérek kenyeret, csak ő, kivel a kenyeret megosztom. Sok tévejgés, és sok kanyar után jutottam el ide, ha bűnös is magyar, ha tolva is magyar, ha gyilkos is magyar. Itt nincsen alkú.
nincsen semmi de. Zúgjon fel hát a magyar zsoltár, zúgjon a boldogi álomkon, söpörjön át a fekete tarjos hideg hullámokon, vérkönnye csemegű fákják fényeinél, Babilon vizeinél. Epévé változik a víz, mit lenyelek a tégeden felvételek, nyelvemen is zóvas szeget üssenek át, amikor nem téged emleget, unjon ki két szemem világa, amikor nem rád tekint népen, te szentek árulod, te drága. Száraz nyelven kisebzett, égő fejem zavart, elindulok egykor, mint Csaba Sándor, hogy felkutassak minden magyart. Székelyek, ott a bércek szikla mellé, üljetek mellé. Magyarok ott a Tisza partján, magyarok ott a Duna partján, magyarok ott a Tóthegyek között és a bácskai szőlőhegyek között, üljetek mellém. Magyarok Ázsiában, Afrikában, Párizsban, vagy Amerikában. Üljetek mellé, ti eztán születők, s ti porló csontú ősök, ti rég halott regősök, ti vértanúk, ti hősök. Üljetek mellé. Ülj ide, gyűj ide népem, hallgasd, amint énekelek, amint a hárfa húrjait feszült, idegebb húrjait jajgatva tépem. Ó népem, árva népem, dalolj bele. Mint akit füstös lángokra robbantottak, vérszínű, ósetét, nehéz fanyarborok. Dalolj velem hörögve, zúgva és dörögve, 10 millió, 100 millió darab. Énekelj, hogy világgá höppölyög ilyen zsoltárod, mint a paklok tikkat kényköves szele. Európa, fogja be fülét! S jöjjön az oldalomtól, s őrjön bele. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, a tégeden felejtelek. Nyelvemen izzó vasszöget üssenek át, amikor nem téged emleget. Hunjon ki két szemem világa, hanem rád tekint, népem, te szent, te kárhozott.